Köszönöm szépen nektek ezt a pillanatot, hogy itt lehetünk egy ezeréves templomnak a verandáján. A veranda azért fontos hely, mert körbejárhatod. Nem kell berontani Isten házában, mint az angyalok, ahova félve lépnek, hanem kerülgetjük, mint macska forrókását helyét. Azt mondjuk, hogy először alaposan körbejárjuk és ráhangolódunk. Úgyhogy mi most itt a verandán vagyunk, a demarkációs vonalon, és van egy kedves emberünk, aki Bangalore-ban természetesen informatikus, és most home office-ban van, amúgy brámana. Ezért a home office idejét természetesen Udupiban tölti, hol, ha nem itt. What's your name? Harsha. Harsha a neve. Amikor voltunk Varanasiban, nem tudom kikkel, akkor Vibha Hars volt a hotel neve, ha emlékszel. Vibha Harsha. Harsha, az az ő neve. És... Basically, what I recited just now. Louder, please louder. Basically, what I recited just now is I recalled my gurus, my teacher, and also I recalled the blessings of Lord who has already done to us. And after recalling the blessings, now I would like to share some of my views on Dvaita philosophy as well as Advaita philosophy. Okay. What exactly it says, I would like to share. Amire gondoltam, megivitáltam mesterem kegyét, Isten kegyét, hiszen ők már mindent megadtak nekünk, amire szükségünk van, és szeretném veletek megosztani a gondolataimat a Dvaita és az Advaita filozófiáról. The word Dvaita literally translates as two. A Dvaita szó szerint azt jelenti, hogy kettő. And the word Advaita actually translates as the one. Az Advaita pedig az ellentétpárja, az A, az fosztóképző, tehát kettőség nélküli egy. Always, the truth is always one, but the seeker who has seen the truth in a different version or in a different angle, they have explained in their own words. Ugye, az igazság egy lehet. És a kutatók, a lelki kutatók különféle szemszögből megtapasztalva, meglátva az igazságot elmesélik a saját megvalósításuk szerint. The same person who sees the same thing in this direction, he explains the same thing in his own way. Ugyanazt más oldalról látva, picit másmilyennek látod, és sajátságos módon magyarázza el mindenki. But the same thing which is seen by the person who sits in that direction, he explains in his own way. Ugye az egyik szemből látja, másik profilból, és mindenki egy picit másként látja. So basically, what actually Dvaita says is, there are two particles. Now in the science also they have proved that the frequency actually exists. Ugye a Dvaita filozófia arról beszél, hogy van két pólus. A modern fizika is arról beszél, hogy az anyag, tehát a világ az rezgés. Frequency or what? Frequency. In the quantum physics, it has been proved that in the universe there exists the main two particles. A kvantumfizika tétele szerint két részecskéről beszélünk. What they basically say is, one of the particles are very much superior than one of the other particles. Az egyik részecske sokkal magasabb rendű, mint a másik. So, this main whole and soul, this basic concept is called duality, the concept of duality. Ez a dualitás, kettőség koncepciója. And there is one more concept, that is our perception. És van még egy koncepció, mégpedig a felfogásunk, felfogó képességünk. Can I have that bottle? Yeah. It's yours? If I have to explain the perception, if I keep this bottle in front of you and ask you what you see in the bottle. Ugye, ha most megkérdezem, hogy mit látsz itt a kezemben, mit látsz ebben a vízben? Some of them says the bottle is almost filled. Van, aki azt fogja mondani, hogy majdnem tele van. It is your point of view. A te nézőszöged kérdése. And some says
small space is empty. Van, aki azt fogja mondani, hogy van még benne egy kis üres rész. And some of them says there exist bottle and as well as water as well. Van, aki azt fogja mondani, hogy van az üveg és a víz is. So this is called the perception. Ez hát a felfogás. So now if I have to say there are two particles, if I merge those two particles, some of them says 1 plus 1 is 2. One more time. There are two particles. If I merge those two Hogyha particles, két részecskét fuzionálom, some of them says 1 plus 1 is 2. van, aki azt mondja, hogy az 2. And some says 1 plus 1 is 1. Más pedig azt mondja, hogy ott csak egy dolog van már, nem 2. And some says 1 plus 1 is 1 plus 1. Because this particle is different and this particle is different. Mivel az egyik részecske a másiktól különbözik. So, one who says this particle is different and this particle is different, when I merge together, this particle remains as this particle and this particle remains as this particle. Ugye? És a két különbözőt, ha összerakod, még mindig két különböző marad, csak egybe van rakva. This concept is called Dvaita concept Ez hát a Dvaita koncepció, or duality. vagyis a kettőség. As I said earlier, when I merge these two particles together, when they become one, this concept is called Advaita philosophy. És amikor a két részecske fuzionálásánál úgy látom, hogy egyé váltak, az pedig az Advaita filozófia. Egyé váltak, tehát megszűntek önállóan létezni, az az Advaita filozófia. There are so many teachers who actually worked on these concepts És nagyon sok tanító ez az Advaita mentén dolgoznak. in the school of Vedanta or in the school of philosophy. We actually classify as main three teachers. We can see them. A Vedanta filozófiában 3 fő tanítót különböztetünk meg. So they are called the Trinity of spirituality or Vedanta. A Vedanta spiritualitásának hármasságáról beszélünk. So I would like to say their names. One is Shankaracharya Az egyik Sankara ácsárja, and one more is Ramanujacharya Ramanuja ácsárja and one more is Madhvacharya. és Madhva ácsárja. So I would like to explain some basic concepts of these three acharyas. Ennek a 3 tanítónak az alapvető filozófiájának az alapvető különbségeire szeretnék What rámutatni. what they actually worked and what they actually did in their lifetime. Mi volt az ő missziójuk az életük során? As I said earlier, Shankaracharya actually he propagated or he worked for Advaita philosophy. Sankara az egység filozófiáját tanította. So the philosophy is called Advaita philosophy. Amit úgy hívnak, hogy Advaita filozófia. The word translates as oneness. Ugye egység filozófiája. Oneness is called Advaita. Az egység az There is Advaita. one more concept called Vishishtadvaita. Van még egy másik, a Visishta Advaita, That was actually preached by Sri Ramanujacharya. amit az ezredfordulón 1000 évvel ezelőtt a Ramanuja tanított, And one more philosophy is called Dvaita philosophy, which is also known as duality. ugye, That was preached by Sri Madhvacharya. és több mint 600 évvel ezelőtt Sri Madhvacharya tanította a kettősség, azaz a Dvaita filozófiát. So Madhvacharya actually he lived here 800 years ago, Madhva 800 évvel ezelőtt élt itt, and we can also see his shrine there. és itt oldalt van egy kis szentély neki szentelve. Here in the Udupi, this region, every single temple has its own philosophy, has its own mythology and story. Ugye itt Udupiban minden templomnak megvan a maga története és filozófiai hangsúlyozása. What you guys are today present here and gathered here, this place is actually the cream of Udupi. Ahol most vagyunk, ez a templom, ez Udupi eszenciája. All the places, all the people who are present in Udupi, they come here every day, they take the darshan of Lord and Madhvacharya every day. Ugye, akik Udupiba zarándokolnak, vagy itt élnek,
minden nap ellátogatnak ebben a templomba, hogy Madhvacharya áldásában részesüljenek. So we can see the main three temples here. Those temples are, this temple is called Ananteshwara. Ugye, ez itt az Ananteshwara templom, And opposite to this temple, there is one more temple, which is called Chandramaulishwara temple. a Chandramaulishwara templom pedig a túloldalon van, And beside to Chandramaulishwara, there is Krishna temple. és amellett pedig a fő Udupi templom, Krishna templom. Basically what we are here gathered, this place is called Ananteshwara. Ez, ahol most vagyunk, tehát az Ananteshwara templom. Here the deity is Lord Parashurama. Itt az oltáron az Úr Parasurámát imádják. Parashurama. There are main 10 incarnation of Lord Vishnu. Vishnunak 10 fő avatárját ismerjük. In one of the 10 incarnation, one of the incarnation is Lord Parashurama. És a 10 avatárok egyike Parashurám. So he is present here in a form of lingam. És ő itt lingam formájában van jelen. When I say lingam, I am actually referring as a stone rock which is carved in a oval shape. Ugye, amikor azt mondom, hogy lingam, akkor az egy ovális alakú faragott kő. Basically, in our experience, when we see the Lord will be in a form of, in a manly form. If we see Lord, Általában Istent az emberhez hasonló testben ábrázolják. but here it is different. Hungary. Here the scenario is different. The Lord is present here, but in a form of lingam. Ugye, itt ebben a templomban is jelen van az Úr, de lingam formájában. And there is one more deity, Lord Ganapati, present here. És Ganapati is jelen van, azaz Ganesha. And of course, Sri Madhvacharya is also present here. És itt az oldal szentélyben pedig Sri Madhvacharya. There is a small story I would like to share with you. Van még egy kis történetem a számotokra. Once Madhvacharya was actually teaching and preaching the Vedanta concepts to his disciples. Egy alkalommal, amikor Madhva tanítványainak magyarázta Vedanta filozófiát, All of a sudden what happened was, from the heaven, all the angels or Devata, they did the Pushpa Vrishti. They actually offered all the flower petals on Madhvacharya. az égiek virágesűt zúdítottak Madhvacharjára. And they say that after the Pushpa Vrishti done, Madhvacharya was actually, he was not there. He went to the Kashi Badari Kshetra. És ezután Madhvacharya eltűnt innen, és megjelent Káshiban, azaz Varanasiban. Varanasi. In Varanasi, we can see Lord Shiva and Vedavyasa as well. Varanasiban pedig ott imádják Shivát és Vedavyasát, aki a védikus irodalmat tagolta, szerkesztette, megírta. And of course, Lord Vedavyasa is one of the incarnation of Lord Vishnu. Vedavyas pedig Vishnu inkarnációja, egyik inkarnációja. He went to Vedavyasa to study all the key concepts and intricate concepts in the Vedanta and Veda Shastras. És Madhva ott tanult Vyasánál, tanulta a Vedantát. So till today, what we believe is where he used to sit there and he used to teach or preach his disciple. A mai napig úgy gondoljuk, hogy abban a szentében, azon a helyszínen ült Madhva és tanította a tanítványait. Till today, the place have been preserved and the shrine is also been preserved, and we offer the puja and devotion, everything to that shrine, believing Madhvacharya is still present today as well. És a mai napig is érintetlenül hagyjuk a helyet, és hiszünk abban, hogy Madhva mai napig is jelen van, és rezgeti a tanítását. So we can actually see these three deities in this temple. Úgyhogy ebben a templomban tehát ez a három istenség, három murti kegyszobor van jelen. When we move forward to the Chandreshwara or Chandramaulishwara temple, we can see Lord Shiva. He is present in the form of lingam again. És itt a másik templomban a Shiva
a lingam formájában van jelen, and Lord Ganapati is also present, és ott is jelen van Ganapati, azaz Ganesha, son of Lord Shiva. aki Shiva fia, egyik fia. And if you move to Krishna temple, there the main deity is Lord Krishna, És a fő templomban pedig Krishna a fő imádott istenség, the Lord Krishna was installed by Sri Madhvacharya. melyet maga Madhvacharya szentelt fel, állított fel. It is said that the people who come in sorrow, in the pain, in the agony, when they come there, when they sit in front of Lord Krishna, when they pray to Lord Krishna, it is said that all their sorrows, grief, agony will be warded off. Azt mondják, hogy bármilyen bánatosan is érkezzél, ha leülsz Krishnával szembe abban a templomban, akkor minden bánatot szerte foszlik. For Lord Krishna, it is said that in the Shastras, Sakaleshtaprada. Sakaleshtaprada means you just name it, he'll just give it to you. In the Bible, there is a word, there is a saying, or there is a phrase. It is said that name it and shall get it. Ugye a Bibliában van valami olyan, tudja valaki idézni, hogy nemezd meg és megkapod. Nem ismerem ezt. Same as the concept here also. Hasonló koncepció van itt Krishnával kapcsolatban is. When you sit in front of Lord Krishna, when you pray for him, amikor Krishnával szemben leülünk és fohászkodunk hozzá, whatever your sorrows may be, bármilyen bánatod is legyen, it will be just warded off, it will vanish itself azonnal szerte foszlik. by the grace of Lord Krishna. Krishna kegyéből. And there are small temples inside Krishna temple. És a Krishna templomban vannak kisebb stációk. We can see Hanuman temple, who is the very great devotee of Lord Sri Ramachandra. Például van egy Hanuman szentély, aki Ramachandra nagy baktája. Actually, we refer as prana, mukhya prana, to Hanuman. It is said in Shastras and Vedantas that what we breathe, that breath, what we take in and what we leave our breath, this process is done by mukhya prana. That mukhya prana incarnation is Lord Hanuman. A légzést úgy hívják, hogy mukhya prána, vagyis a levegő, ami bejön és kimen, ez a mukhya prána, a száj, levegő energia. És Hanuman mukhya pránának tartjuk. He is the incarnation of mukhya prana. Vagyis ő a lélegzet inkarnációja. Mukhya prana. We can say that his incarnation of breathing. Yeah, we can also. Mondhatjuk azt végül is, hogy Hanuman a légzés inkarnációja. He is the personification of our prana shakti, Ő a mi pránánk, életerőnk megszemélyesítője. or the dormant power, or what they refer today as bioelectrical energy, which is present Ahogy ezt a inside. mai nyelven mondják, a bioenergiánk. When they started to see in the microscopic level, our cellular level, they reached to one point where they could not explain the concept which was happening inside. Ugye amikor mikroszkóp alá helyezzük a biológiánkat, akkor eljutunk addig a szintig, amikor megmagyarázhatatlaná válik a látvány. So they called those particles as God particles. Azokat a antianyagú részecskéket isteni részecskéknek nevezzük. That's what we call as prana shakti in our language. És ezt a mi nyelvünkön így mondjuk, hogy prána shakti. So that prana shakti is everything. A prána shakti mindent áthat. So that prana shakti is everything, and actually it stimulates every activity, what we think, what we speak, what we act. This is called trikarana. Tri means three. A prána shakti trikarana, vagyis három okozó, vagyis a gondolatokat, szavakat és tetteket is a prána shakti okozza. The thoughts what you get, A gondolataid, amik keletkeznek, so you speak. az szerint beszélsz. The thoughts what you get and what you speak, you act accordingly. És a gondolataid és a szavaid alapján cselekszel. When you act accordingly, you manifest the same things in És your life. a cselekedeteiddel pedig manifestálod a jövőd. So these things are controlled by mukhya prana, God. Mindez Isten mukhya prána energia által történik.
So we can also see his temple there inside. És ígyben az ő templomát, ő oltárát is láthatjuk. And there is one more temple called Navagraha Devata or 9 deities. És van még a Navagraha Devata, a 9 bolygó oltár. Actually which represents some of the things in our life. Actually the what we refer as today horoscope. Ma ezt horoszkópnak nevezik. So those horoscope, in that horoscope the deities are controlled by these 9 Navagraha. Ugye azt a Navagraha az azt jelenti, hogy a 9 bolygó szentélye, évezredekkel ezelőtt volt ilyen, hangsúlyozom. It is also said that by offering the devotion or puja to these Navagraha temple or Navagraha deities, we can actually ward our negative things in our life and we can actually experience good things. Ugye a 9 bolygót imádva, a 9 bolygó szentét, a Navagrahát imádva megszabadulhatunk a negatív hatásoktól. So these are the temple we can actually see inside, and there is also Goshala. És van egy kis tehenészetünk is, mert a templom imádathoz szükséges a tej. We believe cow as divine. We offer puja to them. Mi a tehenet Isten lénektek hízővetőlinek. Every day we drink its milk. Minden nap isszuk a tej, az anya, a tehén tejét. So we eat its ghee. És esszük az ő it actually abból a tejből készült ghee. It nourishes our body, our soul, everything. Vagyis táplálja a testünket is és a lelkünket is. How a newborn baby actually it has its mother's milk and it treats its mother as divine. We also treat not only our mother but also the motherly god Gomata. Az anyatejen élő baba az anyát isteníti, hasonlóan istenítjük mi is a tehén anyát. And we offer puja to Gomata. És ezért szertartásos puját is ajánlunk fel a Gomatának, azaz a tehén anyának. The word Mata means mother in Sanskrit. Anyát jelent szanszkritül. So Gomata is mother. Gomata, tehén anya. And there is one more temple, the Nag Devata, what you call in English? Snake. So the serpent god's temple. We actually, in our tradition, in our culture, we also offer the devotion and puja to snake as well. A mi kultúránkban a kígyót is imádjuk. We don't see the animals as animal. Mi az állatot nem állatnak tekintjük. We actually see the animals as the power or the vibration which resonate in the universe. Hanem az állatban az univerzum energiáinak rezgését látjuk. When I refer to snake or the serpent, amikor a kígyóról beszélünk, we are not referring to the snake or serpent. Nem arra a kígyóra gondolunk. Basically what it represents, we are actually referring to that representation. Hanem amit jelképez a kígyó, mi arra gondolunk. When I say the serpent or the snake, it actually represents our 6 chakras which is present in our body. A kígyó a gerinc melletti energiacsatornát és azon meghúzódó energia központokat jelenti. Yes. Its tail represents the basic or the Mula chakra, Mooladhara chakra, and its head represents our Sahasra. A tehénnek a kígyónak a vége, farka vége, a Mooladhara chakra, a teteje pedig a fejcsakra. A kígyó feje az a Mooladhara fejcsakra. What we believe is Korona chakra. Yes. What we believe is the snake or the serpent or the power of that serpent is dormant and it is sleeping. Ugye ez az energia dormant, what does it mean dormant? Dormant means it is sleeping. Oké, köszönöm. Tehát a kígyó az egy alvó energia, ami pedig képes kúszni. When we realize the actual thing as what is what, it will come into awake state. És amikor rájövünk, beazonosítjuk a dolgokat azok eredetében, akkor az a kígyó felébred. After our realization. Ez a mi önmegvalósításunk után történik. So it is believed that it travels through the spine, and it reaches here,
and also it goes upward. Tehát itt a tudat emelkedéséről, felemeléséről, a lentről fölfele törekvésű észak irányba, és aztán a korona csakrából pedig az égig érő fán keresztül az égig eljutva. So this is the what? The personification of the serpent or the snake god. Ez When we go tehát there. a kígyó megszemélyesítése, vagyis a kígyó isteni mi volta. That's why we offer pujas to animals. Some animals represents some of the things in our lives. Ugye, így módon itt kapnak imádatot az bizonyos állatok is, akik számunkra valamit jelképeznek. When I said before earlier, I said Lord Ganapati. Ganapati is the he is elephant god. Ugye, Basically. az előbb említettem Ganapatit, azaz Ganésát, aki elefánt fejű istenség. He represents the wisdom, pure wisdom. Ő a bölcsesség jelképezője. And I said earlier, as I said earlier, the snake god or the serpent god, he represents our six chakras, our sadhana, everything. Ugye a kígyó jelképezi a 6 csakrát és a gyakorlásunkat. He has one more name. He is also called as Shesha. A kígyót úgy is nevezik, hogy Sésa. Shesha Dev. Sésa Dév. Where we can see Lord Krishna, he is the incarnation of Lord Vishnu. Vishnu actually sleeps on Shesha, Ugye, that serpent. Vishnu, If you have seen that akin picture. keresztül Krishna is alászáll, kígyó ágyon fekszik. The same serpent Lord Shiva has put on his neck. És ugyanazt a kígyót Alone. helyezi kígyó Shiva a nyaka köré. And the same serpent Lord Brahma, he has behind his forehead, it is like this. És Brahma feje mögött is egy kígyó csukja van. What this actually shows is these deities, Lord Brahma or Vishnu or Maheshwara or Shiva, they have already manifested some completely. They are in the state of complete manifestation. Ez azt jelenti, hogy a kígyó megjelenik mind a háromnál, Brahma, Vishnu, Shivánál, hogy ők teljesen másvilágiak. It is also possible for us to manifest our own nature. És azt üzenik számunkra, hogy számunkra is lehetséges más világúvá válni, átváltozni. And also experience our own bliss. És ezáltal megtapasztalni a belső belülről fakadó boldogságunkat. So that involves very intense sadhana. És ehhez pedig szükség van eltökélt gyakorlásra, szádanára. So this sadhana path or the sadhana marga, we should be having a correct guru who actually directs us in that path. És ebben a szádanában, a gyakorlásban, a mi tradícióban a guru az, aki vezet bennünket. So that was done by Sri Madhvacharya. Egy ilyen guru volt Madhvacharya. So basically what his philosophy is, Összefoglalva az ő filozófiája tehát the philosophy of devotion, az odaadás filozófiája, the philosophy of pure knowledge. a tiszta tudás filozófiája. I would like to give an example on this and I would like to elaborate little bit. Ezt szeretném egy picit kifejteni és példát felhozni. We say a person is devoted to some work. Ugye mondjuk azt, hogy egy személy valamilyen hivatás iránt érez elhivatottságot. Basically, if a person is devoted to someone or something, what we are actually referring is he has that love and affection towards that person or towards that thing. Ugye, tehát az azt jelenti, hogy ott van a figyelme vagy szíve abban a hivatásban, vagy az a bizonyos személy iránt. Basically, devotion is nothing. Devotion is pure love. Az odadás nem más, mint a tiszta szeretet. The devotion actually arises in our heart when we have correct knowledge on particular subject or particular person. Ha megfelelő ismeretünk van egy bizonyos téma vagy személy iránt, akkor bontakozik a szívünkben ki az a téma vagy személy iránti odaadás. When we come to know or when we realize that this person is very good person by heart, we develop the feeling of love on that person. Ha valakit megismerünk és rájövünk, hogy a szíve az nagyon kedves, akkor kibontakozik bennünk az iránta, személy iránt érzett vonzalom. If that person is elderly to us, we develop the love, affection with respect. Ha nálunk idősebb az a személy, akkor a szeretet
tisztelettel párosul. If that person is in our own age group, we actually develop that friendshipness with love. Ha velünk egyidős, akkor pedig ugye, egy bensőséges, baráti szeretet lesz. A szeretet barátsággal keveredik. This concept is called Sakhya. Ezt úgy hívják, hogy szakja, baráti kapcsolat. And if the person is younger to us, we actually develop the same love, affection, and also we tend to bless that person. És ha nálunk fiatalabb gyermek például, akkor a szeretet mellé pedig törődés, azaz adás párosul a részünkről. This is called karunya. Ez a karuna, vagyis az együttérzés. See, it is very beautiful that the same love, when it passes in a different channel, it takes a different. Milyen csodálatos, hogy ugyanaz a szeretet más-más csatornán másként módosul. Everything is love, that's it. Alapértelmezetten szeretet. It is like putting a water into a bottle, it takes the shape of a bottle. Hogyha beletöltjük a vizet egy pohárba vagy üvegbe, akkor annak az üvegnek a formáját felveszi. If the same water is poured in a tumbler, it takes the shape of the tumbler. Csuporban a csupor alakját veszi fel. The shape of the water is not changed. Igazából it is the same. ugyanarról a vízről beszélünk. It is shapeless. Vagyis basically. igazából azt is mondhatjuk, hogy a víznek nincs formája. The same holds good to love. Ugyanaz a szeretetről beszélünk. So it can turn into devotion, it can turn into love and affection, it can turn into anything in the universe, or it can turn into grace. A szeretet lehet kegy, lehet odaadás, lehet barátság. So this is the basic concept or the philosophy actually was explained by Sri Madhvacharya. Ezt a filozófián ennek az alapjait Madhvacharya fektette le. So to make this love or this devotion to arise in our heart, the basic thing what we need is the real and pure knowledge. Ahhoz, hogy ez a szív kibontakozzon a szívünkbe, tiszta tudásra van szükség. So this knowledge is called Tattva Jnana. Ezt a tudást mi Tattva Jnánának nevezzük. So this Tattva Jnana was given by Lord Madhvacharya. Ezt a Tattva Jnánát Madhvacharyától kaptuk meg. Why I referred as Lord is Madhvacharya is the incarnation of Sri Mukhya Prana. Úgy is mondjuk, hogy az Úr Madhvacharya. Miért mondom azt, hogy Úr? Mert ő a Mukhya Prana inkarnációja. Mukhya Prana actually he took 3 incarnations. Mukhya Prana 3 inkarnációt öltött. One of the incarnation is Lord Hanuman, as I said earlier. Egyik Hanuman, ahogy ezt beszéltük. He was present in Treta Yuga. Aki Tréta Jugában az előző sok-sok 10.000 évvel It's ezelőtt, like 5000 years ago. több mint 5000 évvel ezelőtt jelent meg. And when Lord Krishna incarnated himself, he manifested himself in this world. És amikor Krishna alászállt, That was Dvapara Yuga. That time was called as Dvapara Yuga. az a Dvapara Jugában történt. Hardly about 2.5 thousand years ago. More or less. 2-5000 évvel ezelőtt. Then Lord Mukhya Prana, he himself manifested or incarnated as Bhimasena. És akkor az ő idejében Bhimasenaként jelent meg Mukhya Pránaként. If you guys have heard that Pancha Pandavas, Ha hallottatok az 5 pándaváról, ki hallott az 5 pándaváról és a Mahabharatában? yes, in those Pancha Pandavas, those siblings, one of them is Bhimasena. Ugye az 5 pándavak közül Bhima a nagyevő, Mukhya Prána. Bhimasena. And in this Kali Yuga, She says laddus. when we actually recall Bhimasena, what we get is he eats more. Laddus, everything. Hogyha Bhimára gondolunk, az első dolog, ami eszünkbe jut, hogy rengeteget evett. But that is only small part of Bhimasena. It is called tip of an iceberg of Bhimasena. It's called? Tip of an iceberg. Acsa, ez Bhima jéghegyének csak a csúcsa, hogy sokat evett. But there is so many things which we don't know about Bhimasena. De oly sok dolgot nem tudunk Bhimasenáról. He himself was a very tattvajnani Ő egy nagyon nagy tudós volt. and was a very great devotee of Lord Krishna. És Krishna a nagy baktája. And in this Kali Yuga,
present time, about 800 years ago, Lord Madhvacharya incarnated. És ebben a jelen korszakban, vaskorszakban 7-800 évvel ezelőtt The same a Mukya Prána Yes. Sri Madhvacharya formájában szállt alá. just to ward all the sorrows, all the grief and the negativity of the devotees when they come to him, when they pray. He came for that. És az ő küldetése az volt, hogy elvegye, feloldja az emberek bánatát, akik hozzáfordulnak. When one person, when he actually surrenders himself completely to him, when he gives completely to him, he takes care everything. Hogyha Everything. ha teljesen az teljes önátadás megtörténik, a teljes meghódolás, akkor ő teljes felelősséget vállal. This surrendering, the concept of surrendering is called Sharanagati. A meghódolás koncepcióját szanszkritul Sharanagatinak nevezzük. This is what which the virtue what we need to obtain the blessings of Lord Krishna, Lord Madhvacharya. A meghódolás az a képesség, amivel bevonzuk Krishna és Madhvacharya kegyét, áldását. Basically what happens is when we come to in front of Lord or the deity, our logical brain will be working always. Amikor Isten elé járulunk, akkor az embernek a logikai, racionális gondolkodása beindul. As what next, what next, what next. És hogy na most akkor mi a következő, és mi a következő. We need to shut it down and completely give ourselves to Lord. Ezt az elmét le kell csendesíteni, és ehelyett az önvalót kell felajánlani, vagy szükséges felajánlani. This process is called Sharanagati or surrendering. Ez tehát a meghódolás, vagyis a Sharanagati folyamata. Then he will take care. És aztán ő mindenről gondoskodik. Wonderful. Shri Krishna Paramastu Shri Advaita. Bármilyen kérdés a témával kapcsolatban, It is said that after performing any task, that may be, even if you stand up, that is also a task. When you walk, that is a task. When you take your breath in, when you leave your breath out, that is a task. It is said that after performing the task, it is very much essential to offer the task to Lord Krishna. azt mondják, hogy minden tevékenységet ajánljuk fel Krishnának. Tevékenység az is például, hogy sétálsz, az is tevékenység, hogy sorban állsz elefántán. Az is tevékenység, hogy belégzel, és az is tevékenység, hogy kilégzel. Minden tevékenységet ajánlj fel Krishnának. I would like to give an example on this. Szeretnék egy példát felhozni. There will be a very bright student. Volt egy nagyon okos tanítvány, The examination will be going on. és jön a vizsga. After completion of the examination, he has done excellently well. A vizsga kitűnően sikerült. After completion of the examination, the paper should be handed over to the teacher. És miután kitöltötte a dolgozatot, átadja a tanárnak, Then only he can score first rank in the exam. és megkapja a legmagasabb osztályzatot. But if he brings the paper to home, he will be failed. De hogyha ugyanazt a papírt hiába van kitöltve, ha nem adja át a tanárnak, hanem hazaviszi, akkor megbukik. And also that is a burden to him. És ráadásul, ha hazaviszi, akkor egy teherré válik számára. Likewise, when we perform any task, Bármilyen feladatot is vigyünk véghez, it is like writing the exam. az olyan, mint a vizsgát leírni. After completion of that particular task, we need to offer that task to Lord. Ha befejezünk egy tevékenységet, ajánljuk fel az Úrnak. Then he will take care everything. És aztán ő mindent magára vállal. If we keep within ourselves, it is a burden for Bármi, us. amit megtartunk, az teherré válik. And it is an accumulation as well. Accumulation? Means keeping all the things within ourselves. It is a very, which creates burden to us. Okay. Obligation like. Ez ugye, egyre nagyobb teherré válik, tessék?
és kötelesség, ja, teherré válik. So, I will actually say some phrase, you can repeat after me. Most, hogy felajánljam ezt a mai napot, elrecitálok egy-két verset, és ismételd utánam. Először hallgasd, utána ugye ez a körforgás megint. This process is what we actually gathered. Some time here we spent all together. We are offering this precious time and this knowledge again back to Lord Krishna. Ezt a tudást, amit kaptunk Krishnától, és itt együtt töltöttünk néhány pillanatot az örök valóságban, ezt a tudást most visszaküldjük Krishnához. Believing that the strength and everything was given by Lord Krishna. Vagyis abból kiindulva, hogy mindez, ami itt történt, ezt Krishnától kaptuk. So what we are doing is again we are offering to him itself. Ezért ezt egyetlen módon hálálhatjuk meg, hogy felajánljuk neki. So you can repeat after me. Ismételd utánam. Sarvam Guru Madhvantargata Guru Madhvantargata Shri Rukmini Sameta Kshetramurti Shri Krishnarpanamastu Krishna Paramastu Madhvesharpanamastu Shri Harif Priyatam Shri Hari Priyatakam. Wonderful. So, Madhva, you said, I don't agree something. You said Madhvacharya is sitting there. That is not true. He is sitting here. Yeah, he is everywhere. But Madhvacharya what we believe is he's the god of air, basically. Madhvacharyát a szél energiájának tekintjük. We can experience him. Vagyis vájú inkarnációjának We megtapasztalhatjuk. can't see him in this form of eyes. Vagyis a Basically. szelet nem láthatjuk a szemünkkel, But we can see him in the eyes of knowledge. de láthatjuk őt a tudás tükrén, szemének tükrén. Till today, not today, till now, if you can go there and stand there, if you have that devotion, you can experience him now. És hogyha ott Now we megállsz can Madhvacharya experience him now. szentélye előtt teljes See, when I őszintességgel, am talking about önáltadással, Madhvacharya, I am getting goosebumps. nézd, blutbőrzsök a Madhvacharjáról beszélek. Just not because he is our guru. Not that. Nem azért, mert ő a mi gurunk. Not that point of view. Nem ez a lényeg, hogy az én gurum. Just because he has that karunya or that generosity to bless everyone. Hanem amiatt Bless everyone. hogy ő olyan kegyes, hogy mindenkire az áldását záporozza. Not to one community of that people. Nem csak az emberek egy bizonyos The közösségére. people who come from all over the place, all over the world. Bárhonnan is érkezik ide bárki. Every nook and corner, when they come here, when they stand in front of him, when they bow their head, they will be blessed. They will be blessed. Bárki, aki souls. megálljon előtte és fejet hajt, itt megállja. And one more thing is, És még egy dolog, the only blessed souls will come here and seek more blessings. csak az áldott személyek jöhetnek ide, hogy további áldásban részesüljenek. Everyone cannot come here. Végső soron bárki nem tud ide jönni, csak azok, akik megszólítottak. They should be having the necessity, that privilege, the virtue Ez végül is egy privilégium ide eljutni. to come to this place. Hogy So if you guys are already present here, you are already blessed. The azt only tehát, thing, hogy itt ültök, ez azt jelenti, hogy már meg vagytok áldva. the only thing what we have to realize is, keep that consciousness is, realize our blessings, that's all. You need not have to get blessings separately from the deity or Madhvacharya or anyone here. We are already blessed, that's why we are here. Tehát We már need to only know that how much blessed we are to be here in this Sannidhana. When I say Sannidhana, I am referring to this holy place. Holy place is called Sannidhana. Sannidhana az azt jelenti, hogy szent hely. Az, hogy itt vagyunk, ez már áldottak vagyunk. We are already in the grace of Lord. Only we have to do is, we need to realize that we are in the grace. The grace is flowing everywhere. So that one realization actually takes us very much forward. És ez a megvalósítás a magasságokba röpít bennünket. Like how
we are having like, I would like to give an example. You are having like 100 rupees in your pocket, let us say. Mondok egy példát. Tegyük fel, van a zsebedben 100 rupi, But you don't know that you are having that much of money in your pocket. és nem tudod, hogy van a zsebedben 100 rupi. You think that okay, I don't have money, let me lend some money with my friend. You go to your friend and you ask him that can you just lend me 100 rupees? És nem tudod, hogy van nálad 100 rupi, és odamész a barátodhoz, és megkéred, hogy adjon neked 100 rupit, He gives 100 rupees to you. és, After some time, és kapsz 100 rupit, after some time, when you actually when you come to know that, oh okay, I only have 100 rupees. és mikor megkapod a kölcsönpénzt, akkor rájössz, hogy nekem eleve volt 100 rupi. Where that 100 rupee came from? Honnan jött az a 100 rupi? No, it was there already. Az már eleve ott volt a zsebedben. Likewise, when you got realized that you had 100 rupees already, Hogyha az ember megérti, hogy már eleve volt 100 rupi a zsebemben, the worries went off. akkor minden aggodalom szerteszáll. Same wise, we are already blessed. We have that the grace is already flowing within us. Hasonlóan, miközben az áldásért folyamodunk odakintre, The- mert eleve áldottak vagyunk. The only thing which we want is that realization of we are already blessed. Egyetlen egy dologra van szükségünk, megérteni azt, hogy eleve áldottak vagyunk. This is what it is. Radhe Isha. Srimad Bacharya ki! Jai. Harsha ji ki! Jai. Bármilyen kérdés? Any question? I think after this, no question. Thank you so much. Wonderful. We are really blessed. As you said, we were blessed, but now you made us realize that blessing is there. Yes, that heap of that realization which is very much needed in us to feel that grace. The grace is already there inside. But Erre van szükség, hogy megértsük, hogy eleve ott van az a kegy a szívünkben. we need that we need to realize for ourselves that we are already blessed. Ennyi szükséges csupán. Szóval, hogy megértsük azt, hogy áldottak vagyunk. I have a question. Short question, short answer. How to be happy? Very simple. It is not that we are unhappy. The thing is, we are already happy, but we don't have that realization that we are happy. Nem kell boldoggá válnunk, hiszen eleve boldogok vagyunk. A probléma az, hogy nem értjük azt, hogy boldogok vagyunk. Let us say there are 10 things. Tegyük fel, van 10 dolog, In those 10 things, let us say there are about 6 to 7 good things és a körülöttünk a 10 dologból mondjuk azt, hogy 6-7 dolog jó, and 3 to 4 are some bad things, let us say. és 3-4 dolog pedig rossz. We are designed or we are brought up in our life in such a way that we always concentrate on those things which are not De good. mi arra vagyunk szocializálódva, hogy a rossz dolgokra koncentrálunk, Actually, those things are making us unhappy. és azok a dolgok, hogy arra koncentrálunk, azok tesznek bennünket boldogtalanná. Also, there are good things. Why we are not actually concentrating on those good Vannak things? jó dolgok, és miért nem azokra figyelünk? When we concentrate on good things actually develops. És ha jó dolgokra koncentrálunk, azok bontakoznak Of ki. course, yes, life has both of them. Természetesen az életben van Good mind a things kettőből. and bad things. Jó dolgok, rossz dolgok. It everything matters is what you see Minden azon múlik, hogy mit látsz, and what you realize within yourself. és hogy mit valósítasz meg magadban. Thank you. Wonderful.